Ismerős ez a sajt? Valószínűleg igen, hiszen a cheddar a világ egyik legnépszerűbb sajtja. Hamburgerben, sajtfelfújtban vagy pirítósra. A cheddar minden változatban hódít. A Deutsche Welle stábja ellátogatott az azonos nevű faluba Délnyugat-Angliában, hogy megmutassa, honnan származik a cheddar és milyen az eredeti változata. Ez az egyik legkelendőbb sajt a világon, a cheddar. Sok országban gyártják, de mi teszi olyan különlegessé? A cheddar az angol Somerset grófságból származik, de mitől lesz cheddar a cheddar? Nehéz ezt megválaszolni. A cheddar egy eléggé kemény sajt. Attól lesz ilyen, hogy kezeljük és préseljük a túrót. A cheddaring az, ami a cheddart azzá teszi, ami. Cheddaring? Ez lenne az, de ezt később közelebbről is megvizsgáljuk. A cheddart a mai napig hagyományosan készítik ebben a Somerset-i sajtgyárban. Itt szeretnénk megtudni, mi az eredeti cheddar titka. Az alapanyag lenne az, a tej. Itt a tejet szabadon legelésző tehenek adják. A Westcombe Dairy-be a tej reggel 6 órakor érkezik meg. Itt először felmelegítik és joghurt kultúrával savanyítják. Akkor lesz belőle sajt, amikor Rob Howard sajtkészítőmester hozzáadja az oltóanyagot, a borjak gyomrából származó enzimeket. A sajt elkészítéséhez aztán a szilárd darabokat elválasztják a savótól. Ilyenkor a sajtból kivonják a folyadékot. A sajtkészítők ezekből a pejhekből tömböket formáznak, amelyek a darabolással és a rétegezéssel szilárdabbá válnak. We call this cheddaring. It's a term, it's a word only really used by cheddar makers. Ezt hívjuk cheddaringnek. A kifejezést csak a cheddar gyártók használják. Azt jelenti, hogy egymással halmozod a blokkokat. Mindegyik halmot egy kicsit magasabbra rakom, és kinyújtom őket. A nyújtásnak az a lényege, hogy kinyomjuk a még benne lévő nedvességet. Ez adja a sajt jó állagát, kompaktá és szilárdá teszi azt. Végül a kerek formára préselt sajtot az érlelőbe viszik, ahol egy-másfél évet tölt. Itt a hagyományos érlelőben olyan hűvös van, mintha egy barlangban lennénk. Pont úgy, ahogy a 12. századi cheddarban, a Somerset-i faluban is csinálták. Itt említették először írásos emlékek a kemény sajtot. Ma már csak egy sajtüzem működik a kisvárosban. A cheddart egyébként főleg iparilag állítják elő. Nem védett a neve, így a sajt íze nagyon eltérő lehet attól függően, hogy hol készült. Az élelmiszerboltokban vásárolt vagy külföldön beszerzett cheddarnak meglehetősen egységes az íze, és az állaga is más, mint itt. Gumiszerű. Általában nem is olyan krémes, mint a miénk. A cheddart különböző érettségi fokozatokban lehet kapni, fiatal, középkorú és idős. A Westcombe Dairy gazdaságboltjában csak egy érettségi fokozat kapható, de az íze mégis mindig változik. A friss tejből készült cheddar íze mindig egy kicsit más. Különböző napokon eltérő ízű sajtot kapunk. A sajtunk mindig abból a tejből készül, amit a tehén aznap ad. A gyárakban a tejet szabványosítják és keverik, mert az emberek a boltokban mindig ugyanolyan ízű terméket akarnak venni. Mi meg azt szeretnénk, hogy minden nap egy kicsit más ízű legyen a sajt. Bár, mint megtudtuk, a cheddar nem mindenhol egyforma, a délnyugat-angliai variáns még mindig nagyon népszerű.